Üdvözlök mindenkit, Pintér Zsolt vagyok az MPR Pintyő csatornától. A 8. részben egy kis elmaradást pótolunk, ami a 7-nek a legvégén kimaradt, illetve 2 dolgot nézzünk meg, a multipromptot és a negatív promptot. Nézzük is meg, mi maradt meg a 7. rész legvégén. Ugye emlékezhettek, készítettünk videót, de az a videó, amit készítettünk, az a 4 kisképhez tartozó videó volt, de meg lehet azt is csinálni, hogy csak egyetlen egy generált képhez tartozó videót mentünk le. Itt kicsit a paramétert kell megadni, beírjuk a promptunkat, utána beírjuk azt, hogy -- teszt, majd utána szóköz -- kreatív, majd -- AR, ugye az AR volt a képarány, itt beállítunk valamilyen képarányt, ez ugye egy 2-3-as képarány, ez egy álló képarány, lehet 3-2-es fekvő is, aminek a legjobbnak gondoljátok. Majd beírjuk még ugye azt, amit már használtunk az előző videóban, a -- videó kapcsolót, és ugye nagyon fontos, hogy a videókészítés az nincsen az új verziókban, csak a régiben, ezért a -V3-at be kell még írni. Tehát ez a rész, amit fixen be kell írnunk a szöveg után, ugye a képarányon változtathattok bizonyos keretek között, és ezáltal egy olyan kép fog legenerálódni, amihez tartozik videó, és ugye a videót úgy tudjuk kikérni, hogy ide kattintunk a kis reakcióhozzáadásra, a levélre, és meg is kapjuk a videónak a linkjét, ugye itt van a fotónk, és itt van a hozzátartozó videó. Itt látjátok, nagyon szép lett, ahogy legenerálódik a fotónk. Ezt lementhetitek egy 2-3-as képarány, vagy egy 9-16-os képaránnyal, akár ugye Instagramra is fel lehet tölteni. Itt a link, és le is lehet menteni a gépünkre. Ennyi lett volna az előző részhez még, amit így hozzátennék. Folytassuk a továbbiakban a 2 elég fontos részével a képgenerálásnak, a prompt megadásnak. Az egyik a negatív prompt, amikor azt mondjuk, hogy valamit nem szeretnénk látni a képen, valamilyen stílust vagy valamilyen tárgyat, illetve a multiprompt, amikor azt szeretnénk, hogy elszepárálunk egymástól 2 különálló fogalmat. Lássuk, hogy mire gondolok. Itt van, ezt most legeneráltam egy pár előre, mert egy kicsit akadozik megint a szerver. Egy New York-i utca, 3-2-es képaránnyal. Ez volt a promptunk. Ugye mit kaptunk? Kaptunk utcaképet rajta, autókkal, emberekkel. De mi van, hogyha mi nem szeretnénk, hogy emberek legyenek rajta? Hogyan tudjuk ezt megmondani? Kétféleképpen tudjuk. Vagy multiprompt megadásával, mindjárt leelemezzük pontosan, hogy mit is írtam be, vagy a -- no paraméter megadásával. Ez az egyszerűbb, kezdjük ezzel. Ugye itt van a pozitív promptunk, hogy mit szeretnénk látni a képen, majd egy szóköz -- no szóköz, és beírjuk azokat az elemeket, stílusokat, amit nem szeretnénk látni. Tehát nem szeretnénk embereket látni a képen, beírtam, hogy people, és nincsenek is emberek a képen. Tehát 1-2 esetleg akad, de a 4-ből mindössze egy olyan kép van, amin látok embert. Ugye ez a negatív prompt, ezt nagyon sokat fogjuk használni majd a elkövetkezendőkben a Stable Diffusionben is, ami egy kicsit nagyobb falat lesz, mint a Midjourney. Azt hiszem, lesz legalább 20-30 videó, mire valameddig eljutunk benne. Tehát itt felsorolhatjuk azokat, amiket nem szeretnénk, de ugye nem csak tárgyakat, objektumokat, embereket írhatunk ide be, hanem beírhatunk stílusokat is, vagy bizonyos elemeket. Tehát például, ha nem szeretnéd, hogy még véletlenül is szöveg legyen a képen, vagy díszjel, vagy aláírás, akkor egy általános negatív prompt, amit ilyenkor szokás beírni, például, mindjárt keresem is, ugye az, hogy
Itt a promptunk. Hát ugye beírjuk, hogy ne legyen vízjel, aláírás, ne legyen elmosott a kép, ne legyen mondjuk rajzolt, mert élethű képet szeretnénk, ne legyen képregényszerű, vagy ne legyenek rajta levágva a dolgok. Kicsit sok P betűt írtam, aztán mit lehet még, mondjuk ne legyen rossz minőségű. Ilyeneket szoktunk megadni negatív promptba. Nagyon oda kell figyelni rá, hogy a Midjourney rettentően érzékeny a negatív promptokra, nem feltétlenül mindig azt a hatást érjük el, amit szeretnénk, sokkal jobb, hogyha először csak legeneráljuk a képet pozitív prompttal. Ha van valami, amit nem szeretnénk, akkor megadjuk azt az 1-2 negatívumot, ami nem akarunk látni a fotón, azt a stílust, vagy tárgyat, vagy bármi mást. Tehát nem előre beírunk egy hosszú felsorolást, mert valószínűleg teljesen át fogja alakítani a képet, és nem fogjuk azt a végeredményt kapni, amit szeretnénk. Úgyhogy mindig csak apránként írjunk hozzá plusz dolgokat, hogyha valami problémánk van a generált képpel. Mi a másik módszer? A másik módszer ugye a multiprompt. Multiprompt esetén, látjátok, hogy ezt írtam be, nézzük meg akkor ez meg, mit jelent pontosan. Ugye van egy promptunk, ez az New York-i utca. Utána beírunk 2 darab 2-s pontot, szorosan, nincsen szóköz, majd nincs szóköz úgy szintén egy számot, ez a súlyozást jelenti. Utána elkezdjük írni a másik promptot, majd megint 2 darab 2-s pont, és hogyha ide mínusz számot írsz, akkor az azt jelenti, hogy azt nem szeretnéd látni, tehát hogy azt próbálja meg eltüntetni a képről. Alapesetben ugye a multipromptnál mindegyiknek az értéke 1-es. Hogyha 2-est írok be, és ide -1-et, az ugyanazt jelent, mintha ide beírok egy 1-est, és ide -0,5-et. Tehát ugyanúgy az aránya az megmarad, és a képre történő hatása is hasonló lesz. Tehát nincsen különbség. Alapban, ha a mínusz nót használjuk, az olyan, mintha -0,5-et írtunk volna be egy multiprompt megadása során. Nézzük meg, hogy mondjuk nem szeretnék se embert, se autót. Azt nézem, hogy a 4-es vagy az 5-öst használtam el. Az 5-ös változatot. Emeltek az 5-ös verzióban is működik rendesen, azért meglátjuk. Tehát ugye itt van az első promptunk, 2 darab 2-ös pont, egy szám, 2-es súlyozással. Utána ugye nem szeretnénk az embert és az autókat, ezért -1-es értéket adtunk neki. Ugye, és utána megadtam azt, hogy 3-2-es képarány és az 5-ös verzió. De beírunk egy másikat, ugye ami a dokumentációban is van egy jó ötlet, hogy lehet ezt nagyon jól szimulálni. Szeretnénk egy tulipán mezőt legenerálni, ugye per imagine, és utána azt mondjuk, hogy nagyon színes tulipánok legyenek rajta, mindenfajta színben. Kezdve hozzá egy képet, majd azt mondjuk, hogy jó, hogy mindenféle színban, de nekem a piros szín nem kell rá. Én nem szeretnék rajta piros színűt látni, ezért megadjuk ugye a multipromptba, hogy ennek, ha nem írok be számot, akkor ugye 1-es az értéke. Utána beírom, hogy ne legyen piros szín a képen. Lehetőleg minél kevesebb, és így is meg lehet adni, hogy pont 5. -0,5 vagy 0,5. És ugye látjuk, hogy mi a különbség. Ugye szokásos hibaüzenet, inkább csak egy jelzés, hogy egyszerre ennyi munkát nem tud végrehajtani. És lássuk,
tökéletesen jól működött. Ugye Street in New York, 2-es súlyozással, és ember és autót nem szeretnénk a képen látni, és nincs is ember és autó a képen. Itt nagyon a távolba előfordul valami apróság, de hát az éles kevés. Ezek tökéletesen jók, ez a két alsó kép. Ugye ne felejtsük el, hogy kiadjuk ezt a promptot, ugye ezzel a körforgásos ikonnal, akkor 4 hasonló, de teljesen random másik kép fog kijönni. Viszont, hogyha nagyon tetszik a két alsó közül valamelyik, és szeretnénk egy kicsit módosítani rajta valamilyen irányba, hogy egy picit változatosságot tegyen bele, akkor ugye a V betűvel lehet variációkat kérni egy adott elemre, ami egy picit módosítja azt az adott képet, és legalább emelkünk megint 4-et. Illetve ugye az előző órán tanultunk a káosz értékről, mint paraméter, azzal is meg lehet egy kicsit bolondítani a képet, hogy nem mind pontosan ugyanilyen sugárút legyen, vagy ugyan hasonló épületekkel, mindjárt akkor ki is adjuk ezt az értéket. Ugye mínusz C, ez ugye 100-ig lehet maximum az értéke, legyen 30. 30 az már elég magas érték ahhoz, hogy itt változatos legyen. Mint látjátok, ugye amikor beírtam, hogy egy tulipán mezőt szeretnék, itt mindegyiken van piros színű tulipán is. Ugye ez az, amit mi nem szerettünk volna, ezért beírtuk, hogy a piros ne nagyon legyen, és hát ez igen, ilyen narancsárgás inkább, de konkrét piros az már nincsen nagyon. De akár még jobban eltolhatjuk ezt az értéket erősebb arányba, és akkor látványosabb lesz. Azt mondja, hogy legyen mondjuk ennek az értéke 5-ös, ennek meg -0,5, maradjunk ennél. Vagy -1, legyen szép kerekszám. Itt már a generálás folyamatában látjátok, hogy ugye mivel megadtuk a káosz paramétert, ezért nem hasonlítanak annyira egymásra a képek, mint az előző képgenerálásnál. Ugye itt azért valamilyen szinten eléggé hasonlóan helyezkednek el az objektumok. Ugye az utca pont középre zárva szimmetrikus. Ugye itt látunk eget a két háztömb között utca végén. Ha megnézitek ezt, ugye kicsit megbolondítottuk a káosz paraméterrel, mindjárt nagyobb változatosságot kaptunk a képeinknél, és lehet, hogy azért ezek jobbak is. Nekem például ez a bal felső eléggé tetszik, ez egy nagyon jó utcakép lett. Illetve a bal alsó is elég jó. Ez már nem feltétlenül fotorealisztikus, a jobb felső, itt a fák egy kicsit furcsák. Jó, itt generálódik újra ugye a tulipánmezőnk. És mint látjátok, ugye ezzel a 3-on, az 1-esen, a 3-ason és a 4-esen egyáltalán nincs is piros tulipán. Tehát sikerült elérnünk azt, ugye, hogy itt végig volt mindegyiken piros tulipán. Itt is rengeteg. A multiprompttal megadtuk, hogy nem szeretnénk piros tulipánt látni, és nincs piros, itt sincs piros tulipán. Hát ezen van. Azok nem sikerült, de 4-ből 3-nál tökéletesen jól működött. Hogyha szeretnétek még ötleteket meríteni, hogy hogyan lehet használni paramétereket, például ezt a multipromptot, akkor hogyha felmentek a Midjourney-nek, ugye azt átváltatok a Midjourney szerverére, most közvetlen üzeneteket küldözgettünk mindig ugye a képgenerálás során, tehát nem kell a Midjourney boton belül belemennetek egy bizonyos szobába, mondjuk itt a generálokba. Én is így használtam az elején, aztán rájöttem, hogy sokkal egyszerűbb, hogyha közvetlen üzenetet küldünk. Ugye, hogyha nem regisztrált az ember, tehát nem fizet a szolgáltatásért, akkor csak a newbies szobákat használhatja. Tehát visszatérve az eredeti
feltevéshez itt van egy olyan szoba, hogy multiprompt, és ide kifejezetten olyan promptokat írnak, ami több részből tevődik össze, és itt nagyon jó ötleteket vehetünk, hogy mások hogyan használják ezt a multiprompt lehetőséget. Keresünk valami egyszerűbbet, amit könnyebben át lehet látni. Mondjuk melyik az? Hát ennél a multiprompt használat az semmivel nem merült ki. Nézzünk egy kicsit visszább. Ilyet keresek egyet. Itt láthatjátok a használatát ezen a elég hosszú prompton. Ugye szeretnénk egy női portrét, és megmondhatjuk azt, hogy a stílusok keveredjenek, ugye többféle művész stílusa, és megadjuk mindegyik művésznél azt, hogy az milyen súllyal kerüljön alkalmazásra a képünkön. Tehát, mint látjátok, itt mindenhol felsorol egy-egy művészt, és utána megmondja, hogy az milyen súlyozással jelenjen meg a kép stílusában. Erre például nagyon jól lehet használni a multipromptot. Még a videó végén egy kis apróság. Itt látjátok, hogy telerakta mindenféle kulcsszavakkal a prompt végét, 8K, Ultra Resolution, HD, 32K, 8K, Full HD, stb. Ilyennel nagyon sok promptban fogtok találkozni. Igazából ennek nem nagyon van hatása a képre. Ha megkeresitek a Midjourney szerverén, van egy olyan szoba, hogy Prompt Facts, és a Note for Beginners-ben nagyon jól leírják egy tavalyi bejegyzésben, hogy ezeknek a szavaknak a 4K, 6K, 8K, Ultra K, stb. HD, HDR-nek nem nagyon van hatása a promptunkra, sőt, mi több, ugye az 5-ös verzióra külön kiemelik, hogy ez nagyon megzavarhatja a felszólítást, tehát ne használjunk ilyet. Nagyon sok ilyen weboldal van, majd párat mutatok én is, ahol promptokat lehet keresni, már más emberek által létrehozottakat, illetve ugye a Midjourney-nek a saját weboldalán is, ahol meg tudod nézni másoknak a műveit, ott ki tudod másolni a promptokat, amiket használtak, és előfordul sok embernél, hogy ezeket a kulcsszavakat használják, ne használd ezt, mert felborítja a kép egyensúlyát, és semmi plusz nem tesz hozzá. Csak ront rajta. Másik, amit még elég sűrűn használnak, hasonló problémák, ezek ugye ArtStation, vagy Trending, a DeviantArt, ezek olyan weboldalak, ahova mindenféle grafikai elemeket töltenek fel az emberek, képeket, vektoros képeket, vagy csak rajzokat. Ez is megzavarja a képkészítést. Ne használjuk őket. Ugye a másik, volt még egy ilyen, hogy hogyan lehet eltávolítani szöveget a képünkről. Ugye tanultuk a multipromptnak, meg a no paraméternek használatát. Szöveget is el lehet távolítani, tehát hogy ne legyen semmiféle szöveg rajta, címek, feliratok. Ugye így kell megadni, ahogy már megnéztük, hogy mínusz, tehát itt van a promptunk, mínusz, no, és utána felsorolva beírjuk, hogy de se vízjel, se trademark, se branding ne legyen, se caption, title, headline, typography, ezeket szoktuk megadni, vagy ugye persze lehet használni a multiprompt módszert is, ahol megmondjuk, hogy ezek legyenek, ugye egy mínuszértékes súlyozást adunk neki, és akkor ezentúl az nem fog szerepelni a képen nagy eséllyel. Köszönöm, hogy ma velem voltatok, remélem tetszett ez az adás. A legközelebbi részben megnézzük majd, hogy hogyan lehet képeket felhasználni arra, hogy ahhoz hasonló képeket készítsünk, vagy abból a képből megalkossunk egy plusz szöveggel valami újat. Tehát még mindig maradunk a Midjourney-nél, illetve még van jó pár videó, amit tudunk készíteni róla, és utána át fogunk térni
majd egy-két frissítésre, amik megjelentek a már kibeszélt Playground és a Leonardo AI-nál, és utána jön a nagyobb falat, a Stable Diffusion, amit a saját gépünkön tudunk futtatni, teljesen ingyenesen, mindössze egy elég erős számítógép kell hozzá, hogy tudjuk használni. Köszönöm, hogy velem voltatok, kérlek kommenteljetek, hogyha bármi kérdésetek van, megpróbálok mindenre válaszolni. Lájkoljátok a videót, osszátok meg másokkal, hogy mindenkihez eljusson, hogy hogyan is lehet képet generálni. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!